Tűzsivatag. Anthony Dölon, Széles Tamás. Mandala Tajde, Bertalan Ágnes. Giuliano Gemma, Csernák János. Ariel Dombál, Götz Anna. Mathieu Carrière, Dunai Tamás. Marie Lafore, Kovács Zsuzsa. Stefan Freis, Cseke Péter. Fábio Testi, Szabó Sipos Barnabás. Christopher Buchholz, Forgács Péter. Jean Sorel, Nagy Gábor. Orzo Maria Gerrini, Sörös Sándor. Luca Lionello, Pusztaszeri Kornél. Hans Péter Halvax, Kőszegi Ákos. Stefan Guxer, Orosz István. Ralph Herfors, Varga Tamás. Mérnök úr, megörökítjük René légi keresztelőjét? Hát persze, René légi keresztelője. Tessék! Claudia Cardinale, Almás Éva. Vittorio Gassman, Kristóf Tibor. Virna Lízi, Hámori Ildikó. Franco Nero, Mihály Győző. Forgatókönyv Faliero Rosati és Luigi Montefiori. Zene Stefano Mainetti. Fényképezte Giancarlo Ferrando. Rendezte Enzo Castellari. Első rész. A tűzsivatag szívében vagyunk, Vadi Basírban. Számításaim szerint a tánium lelőhelynek ebben a körzetben kell lennie. Hogy akarja megszerezni a koncessziót? Csak a kutatásaimat akarom folytatni. Az emír szentnek tartja ezt a földet. Nem akar idegen spekulánsokat, és igaza van. Nem szándékozom megszerezni a koncessziót. Ha nem téved, akkor a lelőhely kiaknázása rengeteg pénzt hozna. Igen, ez igaz. De háborút és rombolást is ennek a népnek. Oda néz! Nézd a tevéket, René! Látod? A sivatag hajójának hívják őket. Nézd csak! Látod, hogy futnak? Mi történt? A hajtómű nem akar engedelmeskedni! Szabotás! René! René! René, bocsáss meg! Őrült voltam, hogy magammal hoztam. Istenem, ne engedd, hogy meghalljam! Istenem, Kicsikém, a papa itt van veled. Ne félj, René. René. Isten megsegít. Bocsáss meg, annyira szeretlek. Apának most el kell menni. De mindig veled marad. Mindig. Mindig. Hullarablók! Tűnjetek el a földemről, sakálok! Majd én elbánok velük.
mocskos kutyák. Meg akarták szentségteleníteni a földem. Igazad van, uram. A hitetlenek azt kapták, amit megérdemeltek. Üdvözöllek a földön, kis ember, ne sírj! Leila, kedvesem! Leila! Mélyen hangosan tafud. Megijeszted a lányodat, Aminát. Olyan nagy örömért, hitvesem. Allah ajándékot küldött az égből. Milyen Gyere. ajándékot? Itt van. Egy kisfiú. Hol találtad, uram? Őseink megszentelt földjén. Az idegenek, akik vele voltak, meghaltak. Szegény kis teremtés, nincs senki. Nem, Allah meghallgatta imáimat, és fiúgyermeket küldött nekünk, aki után hiába vágyakoztunk. Még a sivatagi kobra is meghátrált előtte. De mégiscsak idegen, uram. Ez Allah akarata. Maradjon kettőnk titka. A fiunk lesz. És az örökösöm. Amin a bátyjaként neveljük fel. És bennek fogjuk nevezni, apám után. És senki, soha senki nem tudhat a származásáról. Ha valaki megszegi ezt a titkot, az életével fizet érte. 25 évvel később. Repülj! Repülj! Ő nyert. Boldog vagy? Ben, fiam. Győzelmed örömmel tölti el a szívem. Apám, a te boldogságod és anyám szeretete a legszebb jutalom számomra. Ragyogóan megálltad a helyet, hercegem. Büszke vagyok rád, fiam. Reszketett érted a szívem, bátyám. Gratulálok, nyertél! Remek volt! Fogadd elismerésem, unokaöcsém. Kár, hogy az igazi értékek nem mérhetők egy ilyen gyerekes versengésen. Csak nem fáj, hogy vesztettél, Dubái. Úgyja. Drága Aminám. Csak azért nyertél, mert szerencséd volt, Ben. Dubái, aki nem nyugszik bele a vereségbe, kétszer veszít. Bocsáss meg, bátyám.
Az igazságot mondom. Nem félek a revanstól, Dubai. Állok rendelkezésedre, amikor csak akarod. Akár azonnal is. Elmegyünk az emírek sírjához. A Szent Oázisba. Fegyver és víz nélkül. Ott nyílik a Mituviel virág. Leszakítunk egyet. És aki elsőnek ér vissza a palotába, felajánlja Aminának. Ez őrültség. Az emírek sírja a sivatag szívében van, ahol rablók garázdálkodnak. Amina hercegnőnek igaza van. A lovak fáradtak, és a nap lemenőben van. Miattunk aggódsz, vagy a lovaid miatt? Csak a lovaim miatt aggódom, Dubai. Főleg, ha alkalmatlan üli meg őket. Ebből elég, Mulaj. Nos? Elfogadod a kihívást? Naplemente előtt hozom a virágot, hugom. Ne engedd meg, őrültség. Kedvesem, csak a rács tudná visszatartani ezt a két ifjú oroszlánt. Ne aggódj. Menjetek, de nemes legyen a versengés. Apám, Tessék, beszélnem kell veled. mi az, kislányom? Mélységes aggodalmat olvasok ki a szemedből, aminek nincs észszerű oka. Dubáj miatt félek, apám. Mindig is irigy volt bennre, kiskorunktól fogva. Nem kellett volna elengedned őket. Meglep, amit mondasz, lányom. Dubái nem csak az unokatestvéred, hanem a jegyesed is. Nagyobb tisztelettel kellene viseltetned iránta. Én tisztelem őt. De semmit nem érzek iránta, apám, sőt, még a gondolat is... Elég, nem mondj többet. Az érzelem olyan, mint a virág. Táptalaj és idő kell hozzá, hogy kinyíljon. A virág csak esőáztatta, termékeny talajon nyílik. Dubáj szíve olyan, mint a nap égette szikla. Megadom magam! Allah nevében! Nőj meg, kérlek! Tűnjás akár, és vidd innen ezt a rühes kutyát is! Menjetek innen! Hol az unokaöcsém? A herceg visszatért a kastélyba, uram. Mit mondtál? Mi megtettük, amit parancsoltál, de erősebb, mint egy oroszlán. Nyomorult kutyák! Az erált harcosok megfutamodnak, mint egy kezdő. A legnagyobb ellenségük fia elől. Tűnjetek el a szemem elől! Takarodjatok! Nem ijedünk meg tőle, Dubáj! Az életünket kockáztattuk, érted? Ezért inkább jutalmat érdemelnénk. Igazad van. Jutalmat érdemeltek. Idióták. Amina! Hugocskám! A virág, amit ígértem. A tiéd. Vigyázz!
Megsebesültél? Mi történt? Semmi, 2 rabló megtámadott az oázisban. Hívd az orvos, gyorsan! Semmi szükség rá, csak egy kis karcolás. Meg is ölhettek volna. Na, örültek, hogy futni hagyom őket. Ez az ő műve. Ki? Dubai tette. Biztos vagyok benne. Ő küldte oda őket. Amina, csak képzelődsz. Nem, hallgass rám! Dubai benned lát mindent, ami neki nem adatott meg. Ezért gyűlöl. Dubai hirtelen haragú, de nem bolond. Nem szabadna így beszélned arról, akit apánk jegyesedül választott. Soha nem megyek hozzá Dubaihoz. Nincs más választásod. Amina. Annak, akivel megosztom az életem, olyannak kell lennie, mint amilyen te vagy. A te érzelemteli pillantásod. A te édes ajkad. A te szíved melege. A te karod ereje. Csak ilyennek tudnám ajándékozni szerelmem. Ne beszélj butaságokat. Miért kell olyat ölelnem, akit nem szeretek? A bátyámat miért nem ölelhetem? Mitől félsz, Ben? Attól, amit érzek. Miért? Mit érzel? Mondd el. Akkor én is elmondom, mit érzek. Herceg, az orvos már várja. Biztos, hogy Zeraldok voltak? Igen, apám, egészen biztos. Akkor miért hagytad meg az életüket? Meg kellett volna ölnöd őket. Én győztem. Fölösleges kegyetlenség lett volna gyilkolni. Bátyám, ajándékot hoztam. Az eráldok? Allah neve legyen áldott, hogy még élsz. Azt hittem, eltévedtél a sivatagban. Már régóta várlak. Te nyerted a versenyt, nem felejtettem el. Én viszont egy szép vörös virág helyett elhoztam a 2 Zeráld fejét, akik meggyalázták a sír szentföldjét. Egyre vakmerőbbek ezek a kutyák. Igen, bátyám, és ezek elől a veszett kutyák elől van, aki elmenekül, és van, aki szembeszáll vele. Én nem menekültem el. Legyőztem és futni hagytam őket. Igen, megfeledkeztem nemes lelkedről. Annak köszönheted, hogy mérges nyelvedet még nem vágattam ki. Elég legyen, hagyjátok abba. Nem akarok több versengést és ellenségeskedést köztetek. Dubai a hugod férje lesz. És mérhetetlen szerelmem folytán boldoggá is teszem őt, bátyám. Apám, biztos vagy benne, hogy Amina szereti Dubait? Talán jobban meg kellene gondolnod, mielőtt végleges döntést hozol. Köszönt meg Allahnak, hogy a fiam vagy. Aki egy szép napon a birodalom ura lesz. Különben nagyon megbánnád, hogy így mertél beszélni velem. Aminának le kell szoknia az irántat tanúsított figyelemről. Dubai felesége lesz. Így akarom, és az én akaratom törvény. Menjetek! Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Apám? Te vagy az. Azért jöttem, hogy bocsánatot kérjek. Tudtam, hogy ezt fogod mondani. Egy király csak egyenrangútól kér bocsánatot. Ezt ne felejtsd el, ha király leszel, fiam. Szeretlek. Én is téged.
nem szabad. Akarod? Jobban. Nagyon aggódtam, érted? Miért? Ami tegnap történt Dubai és közted, nem régen kezdődött. Úgy nőttetek fel, mint a testvérek. És fáj, hogy most úgy viselkedtek, mint az ellenségek. Nem szeretek erről beszélni. Próbáld meg kivonni magad Amina hatása alól. El kell fogadnod Tafut döntését, aki Dubainak ígérte őt. Mikor lesz az esküvő? Még tél előtt. Aznap, amikor Tafut örököséül jelöl ki. Ez az egyik ok, amiért Dubai gyűlöl. Ez nem igaz, nem gyűlöl téged. Egyszerűen csak irigyel. Azért, mert te Allah kegyeltje vagy. Apád mesélte, hogy egyszer, amikor még nagyon kicsi voltál, egészen közel ment hozzád egy kobra. Te hosszan nézegetted. Te nem féltél tőle. Sőt, mosolyogtál rá. És a kígyó, mintha csoda történt volna, elment. Néha a mosoly ereje a legádázabb ellenséget is lefegyverzi. Ezt ne felejtsd el. Nem felejtem el, anyám. Ugyanolyan a színe, mint az arcájé hercegnő. Csak a kinyíltakat szed le rá, már a bimbókat haj. Az a baj, hogy a bimbosok sokkal tovább élnek, hercegnő. Megyek és vízbe teszem őket. Vigyázzon a tüskénkkel. Ben, szerelmem. Megőrítene a féltékenység, ha nem tudnám, hogy Ben a bátyjád. Ne szaladj el, kicsi gazellám. Ezentúl nem menekülhetsz előlem. Engedj utamra, Dubai. Csak ha én is úgy akarom. A jegyesen vagy, és élni akarok a jogaimmal. Még nem. Engedj, vagy hívom az őrséget. Azt mondta, engedd el, Dubai. Kedves unokaöcsém, elfelejtetted apád szavait? Ha a feleségem leszel, akkor szorítalak magamhoz, amikor csak akarlak. Az enyém leszel, ahányszor csak akarom. A bátyád nem avatkozhat közbe többé. Most menj el innen! Amina! Amina! Ne gyötörj engem is! Próbálj hozzászokni. Talán Dubai nem is olyan rossz, mint gondolnánk. Ben, te is tudod, hogy ez nem így van. Kérlek, ne hazudj nekem. Beszélj apánkkal, hát ha meggondolja magát. Az lehetetlen. Tafud rájött, hogy amit egymás iránt érzünk, az már nem testvéri szeretet. Nem segítesz nekem? Nem tudok. Nincs más választás. Engedelmeskedned kell Tafud akaratának. Ha arra kényszerít, hogy Dubai felesége legyek, eldobom az életem. Nem mondd ezt soha többé. Ha te meghalsz, én is meghalok. De talán van valaki, aki segít. Tarek. Az öreg remete. Bölcs ember. Tőle kérek tanácsot.
Már vártalak. Minden csepp víz hosszú utat tesz meg, hogy egy kis örömöt szerezzen a szívünknek. Tessék, olcs szomjad. Segíts nekem, Tarek. A szívem szenved, és az eszem nem találja a választ. A szíved azért szenved, mert túl sokáig tartottad zárva. Tanuld meg kinyitni. Engedd, hogy belé hatoljanak a napsugarai. Beszélj a lányról, fiam. Ha róla beszélek, mintha a napfényben néznék. A tekintete úgy simogat, mint a legédesebb érintés, és a szavai. Csak egy szerelmes ajkai ejthetik ki így a szavakat. Igen. A szívből jövő szavakat az értelem nem mindig képes felfogni. De Amina, a testvérem, nem táplálhatok iránta ilyen érzéseket. Allah törvénye ellen való. Nem hiszem, hogy magadban kell keresned a hibát. A legsűrűbb erdő mélyén is lehet találni egy titkos ösvényt. Derítsd fel múltad gyökereit, és az igazság előbukkan, mint homok alól a forrásvíz. A múltam? Milyen múltam? Meg kell halnod és újjászületned, hogy megtudd. Hosszú utat kell megtenned, és feltámad a szél, hogy lefújja az időporát, és soha többé nem kell félned az igazságtól. Én nem félek. Anyám, zavarlak? Ne, gyere, ülj le. Beszélnem kell veled. Tárd ki a szívedben. Megkönnyebbülsz tőle. Mama, szégyellem magam. Azért, amit Amina iránt érzel? Bízz benne. Tudod, ma, miután beszéltem Tarekkel, először vettem a bátorságot, hogy a szívem mélyére nézzek. Szeretem Aminát. És tudom, hogy ezt nem szabadna. Néha a szív törvénye erősebb, mint az emberé. Fájdalmad az én fájdalmam is, fiam. Nem akarom, hogy olyan bűnért szenvedj, amit nem követtél el. Nem tehetek mást. De igen. Megismered az igazságot. Ha apád megtudná, hogy elmondom, megölne. De nem hallgathatok tovább. Beszélj, én kérlek rá. 25 éve őrzöm ezt a titkot magamban. Amit a hugod iránt érzel, és amit ő érez irántad, nem a természet törvénye ellen való. Az a vér, ami Amina erejében csörgedezik, nem a te véred. Te és Amina nem vagytok testvérek. Tafut 25 évvel ezelőtt a sivatagban talált rád. Egy helikopter baleset egyetlen túlélője voltál. Hazahozott és azt mondta, Allah ajándékot küldött nekünk az égből. Én nem tudtam neki fiúgyermeket adni. Úgy neveltünk, mint a szerelmünk gyümölcse volnál. Népünk törvényei szerint. Mindenki elől eltitkoltuk a származásodat. De ha nem a ti fiatok vagyok, akkor ki vagyok? Ki az igazi anyám és az igazi apám? Ez függött a nyakadban. Az egyetlen dolog, ami a családoddal összeköt.
A bölcs Tareknak igaza volt. Azt mondta, hosszú utat kell megtenned. A megismerés útja hosszú lesz és nehéz. Anyám, elhagyom a palotát. Miért? Hova akarsz menni? Megkeresem a múltamat. Ben. Amina. Megtudtam valamit, ami megváltoztatja a sorsunkat. A bölcs Tarekkal beszélt? Nem csak vele. Hihetetlennek fog tűnni, amit mondok. Mi az? Nem is tudom, hogy mondjam el. Mondd már, kérlek. Nem vagyok a bátyád. Ben, mi ez? Miről beszélsz? Leila mindent elmondott. Tafud a sivatagban talált 25 évvel ezelőtt. Nem vagyunk testvérek? Nem. Nem vagy a bátyám? Nem, szerelmem. Mondd újra. Hát, ha csak álmodom. Nem álmodsz. Igen. A szívünk már tudta, amit az eszünk csak ma fedezett fel. Az érzelmeink tisztán, mint a könnyei. Szerelmem. Te vagy az énekem. Egyetlen szerelmem. Gyönyörűségem. Örökre az idők végezetéig. Amina. Ez maradjon a kettőnk titka. Miért kell elrejtenünk a boldogságunkat? Mert ha Tafud megtudja, végünk van anyánknak is, nekünk is. Meg kell őriznünk a titkot. Figyelj rám. Ma éjjel elmegyek. Éppen most akarsz elhagyni? Igen. Meg kell tudnom, hogy valójában ki vagyok. Tudnom kell, mi az igazi nevem. Megérted? Miért? Neked most már ez az otthonod. Igazad van. Itt a helyem. De a gyökereim máshol vannak, egy távoli országban. Ha visszajövök, semmi nem választhat el minket. Hova mész? Tarek azt mondta, keresd a megismerés útját. Először Tunisba megyek, aztán nem tudom. Amíg nem leszek itt, légy kedves Dubaihoz. De a visszatérésemig próbáld halogatni az esküvőt. Mikor jössz vissza? Hamar. Nagyon hamar. Bocsáss meg, apám. Apám, úgy döntöttem, hogy körülnézek a világban, mielőtt követnélek a trónon. A bölcsesség útja a megismerés. És én méltó utódot szeretnék lenni. Magammal viszek néhány követ az útra. Bocsáss meg. Szegény bolond.
Dubaj, mi történt? Nemes Tafud. A fiad meg akart ölni. Miket mond ez? Elment az esze. Hallgass, hagyj beszélni. A herceget nem vádolhatja ilyesmivel. Mulaj. Bár csak inkább őrült lennék, mint hogy ilyen fájdalmat okozzak. De ez az igazság. Belém döfte a tőrét, mikor megláttam, hogy kinyitja a kincses ládát. Az nem lehet. Az őrök látták, hogy lóra pattan és elmenekül. Nem tudom elhinni. Számomra is hihetetlen. Őrültség! Nézze meg a saját szemével, uram. Az egészet elvitte. Megpróbáltam észretéríteni, de rám rontott. Mint akit az ördög szállt meg. Dubaj. Az árulóra halál vár. Még ha az emír fia követi is el az árulást. De tudnod kell, hogy a hamisan vádaskodó is hóhérkézre kerül. Csak egyetlen kérdésem van. És úgy felej rá, hogy mindenki hallja a válaszodat. Mivel vádolod a fiamat, Ben Tafud Inani herceget? Allah legyen a tanúm. Én, Dubaj el-Kanai, azzal vádolom a herceget, Ben Tafud Inanit, hogy ellopta a kincses ládában lévő drágaköveket. És az életemre akart törni. Nagyon szomorú ez a nap számomra. A tegnap este történtek miatt kellett összehívnom ezt a rendkívüli tanácskozást. Azt akarom, hogy mindannyian részesei legyetek annak a döntésnek, amely nagy hatással lesz Belem jövőjére. Úgy döntöttem, hogy kitiltom a birodalomból Ben Tafud Inani herceget, és megfosztom minden uralkodói jogától. Uram, engedje meg, hogy őszintén beszéljek, mielőtt döntése véglegessé válik. Hallgatlak, Mulaj. A büntet, ami Ben herceg kezéhez tapad, komoly büntetést érdemel. De először ítélnénk kell egy embert anélkül, hogy meghallgatnánk az indokait. Milyen indok magyarázhatja ezt? Egyedül csak ön állítja, hogy a herceg keze sújtott le önre. De ő nincs itt, hogy megvédje magát. És mi mindannyian ismerjük őt. Soha nem ragadtatná magát ilyesmire. Hazugsággal vádolsz. Ebből elég. Igazat szóltál, Mulaj. De csak annak az érveit lehet meghallgatni, aki nem menekül el. Menekülésével bizonyságát adta bűnösségének. Tegnap éjjel elvesztettem egy fiút. De Allah végtelen bölcsessége megajándékozott egy másikkal. 20 nap múlva Dubaj nőül veszi Amina lányomat. És kizárólagos örökösömmé teszem. Ő lesz az új emír.
2000 dinárt tudok adni érte. De 5-ször annyit ér. A proféta azt mondja, nem az a bolond, aki nagy árat fizet azért, amit kíván, hanem az, aki sokat ad azért, amire nincs szüksége. A próféta azt is mondja, soha ne vitatkozz egy kereskedővel, mert az idődön kívül a pénzed is elrabolja. Rendben van, add a 2000 dinárt. Tessék, ez a tiéd. Imádkozzatok vele. Köszönöm. Ugyan, nincs mit, fiam. Hidd el, nekem ez a köteles. Nem hiányzik semmi? Nincs meg a pénz. Gondoltam. Ezek a kurafiak. Bocsáss meg nekik, uram. Fülgébek, mint a majom. Nem maradt semmit? De, Allah neve legyen áldott. 2 köteg volt. Hála neked, uram. Nem akartalak volna megölni, úgyhogy ne keressek rajtad. Gyerünk, mozgás ide a pénzt. Gyerünk, mire vársz? Ez az, helyes. Elegem van a bohóckodásból. Imádkozz Istenhez, ha van. Nyugalom, egy pillanat. Csak vicceltem, nem akartalak megölni. Ide nézz. Te bolond vagy. Vízipisztollyal indulsz rabolni? Hatásosabb, mint egy műanyagkés, nem? Egy igazi nagyon sokba kerül, arról nem is beszélve, hogy nem merni használni. Megölhettelek volna. Ennyit vállalnom kell, ha enni akarok. Te ki vagy? Miért érdekel? Ettől a törtől eltekintve egészen rokonszenves vagy. Éhes vagy? Én igen. Ismerek egy helyet a közelben, ahol kevés pénz és sokat ehetsz. Én Zsákó vagyok. Én Ben. Gyere velem. Őszintén szólva, figyelmeztetni szeretnélek, hogy egy vasam sincs. Biztos voltam benne. A vendégem vagy. Honnan jössz? Nem ide valósi vagy. Belemből. Belemből? A Belemi Emirátusból? Komolyan? Azt mondják, odalent még ma is petróleumlámpával világítatok, és nem használtok autót. A lámpa nagyon hasznos a sivatagban, és a ló oda is elvisz, ahová az autó nem. A telefont ismeritek? Ha beszélni akarsz valakivel, udvariasabb, ha meglátogatod. Televíziótok sincs? Nincs. Barátom, te viccelsz. Ti igazi vademberek vagytok, borzalmas lehetünk. Nem veszed észre, hogy megsértesz engem és a népemet? Veled semmi bajom, de az emíred nem egészen normális. Az emír az apám. Igen? Az anyját. Jól beletrafáltam. Bocsánat, felséges uram. Ne bolondozz velem, nem tréfálok. De ha tényleg herceg vagy, miért hagytad el a birodalmat ezért a trágyadombért? Mi ütött beléd? Semmi, csak így jobban látlak. Te bolond vagy. Hát akkor, kedves herceg, nagyon örülök, hogy megismerhettelek. Most hová mész? Sehová, csak járok egyet. Ebéd után jót tesz az emésztésnek és az egészségnek. Üdvözlöm az emírt!
Majd nem érek el. Szabad? Kérjen többet! Mi csak kit látok. Adjatok pár napot, és visszaadom. Oh. Ne, kérlek, ne! Ki ez? Cassius Clay felesége? Gyerünk innen! Miért avatkoztál bele? Végül is nem tartozott rád. Mert amikor történt, a vendégem voltál. És a vendégség nálunk szent dolog. Hát ez nagyon furcsa. Mert hogy a ruházatod arab, de az arcod nem. Ki vagy te? Ha őszinte akarok lenni, én se tudom. Azért jöttem, hogy kiderítsem. Persze. Most már én sem értek egy szót se. De ha valami kis gondod van, segítek megoldani. 25 évvel ezelőtt Tafut, a belemi emír... Tessék, uram, 1962. Köszönöm. Mire jó egy archívum? Lehet, hogy megtaláltuk. Ezt olvasd el. A Monte Carlói székhelyi tudományos kutatásokkal foglalkozó tekintélyes cég által bérelt helikopter nem tért vissza a bázis. Ekipázson kívül a fedélzeten tartózkodott Marcel Duvivier mérnök és alig 1 éves kisfia René Duvivier. Christine Duvivier, a kisfiú édesanyja kijelentette, hogy férje sose kapott fenyegetést, és visszautasítja a szabotás gondolatát is. Sajnos nem sok remény van rá, hogy még életben találják az eltűnt személyeket. Meghalsz, hogy újjászülös. Mi? No, semmi. 2 hónap után a kutatást felfüggesztették. Duvivier asszony visszatért Monte Carlóba. Folytatás 24. oldalon. Oda kell mennem. Hová? Monte Carlóba, hogy megtudjam az igazat. Az igazat? 25 év telt el. Azt se tudjuk, hogy Duvivier asszony éle még, vagy eltemették a múltjával együtt. De ha meg se próbálom, sose tudom meg, mi történt. Jól van, várj. Segítek neked, mert megkedveltelek. Telefonálok Franciaországba. Az összes haverom csak nincs börtönben. Nincs egy kis aprót, hogy telefonáljak? Nincs? Jó. Ide nézd, találtam. Olvasd tovább. Bingo! Megyünk Monte Carlóba. Mi az, hogy megyünk? Azt hiszed, elboldogulsz nélkülem? Tudod te, mi az, hogy útlevél? Persze, hogy tudom. Csak sajnos nincs. Látod? Tudtam. Már nekem sincs. Mindegy, akkor 2 szerzek és 2 repülőjegyet. Meg valami normális ruhát, mert így, mint arábiai Lawrence, kicsit nehézkes lesz. Miféle Lawrence? Mindegy. Passzold ide a zsozsót, ami maradt, és imádkozz, hogy elég legyen. Várj! Miért gondoltad meg magad ilyen hirtelen?
A nő, aki állítólag az anyád, az egyik legnagyobb multinacionális cég, a Duvivier Le Grand vezetője. Az informátorom mondta, a címe is megvan. Ha tényleg a fia vagy, undorítóan gazdag vagy. És mivel barátod vagyok, nem sokára én is az leszek, igaz? Ne próbálj becsapni. Dehogy, becsület szavamra. Ez majd megnyugtatja. Nagyon magas láza van. Szegény kislánya. Mit tehetünk még érte? Sajnos nem sokat. Különös láz ez. Nem tehetünk mást, mint hogy várunk. Az ilyen hirtelen magas lázakat néha valami erős érzelmi megrázkódtatás okozza. Ennek következménye ez az ernyedség. Az alvás a legjobb gyógyszer. Fel kell épülnie, Hasszán. Fontos eseményre készülünk. Én mindent megteszek érte, uram. Úgy vigyázok rá, mintha a saját lányom volna. De most ne zavarjuk a gyógyító álmot. A kisugom ugyanilyen lázban halt meg 16 évesen. Majd én mellette maradok. Bízza rám nyugodtan. Hercegnő! Hercegnő! Hűséges barátnőm. Sikerült. A szered csodát tett. Komoly betegnek látszik, hercegnő. És az orvos is hamarosan rá fog jönni, hogy súlyos maláriája van. És az esküvőt el kell halasztani? Igen, de most ennie kell valamit. Mindjárt visszajövök. Ráma. Igen? Sose felejtem el, amit értem teszel. Az emberek térdet hajtanak a szépséged előtt, és az én hatalmam előtt. Az illatod lesz a levegő, amit belélegzek. Herceg!
arról, amit láttál, meghalsz. Ó, édes Istenem, mennyire gyűlölöm rá már. Bátorság, hercegnő. A legrosszabbon már túl van. Elmúlt. Nem fenyegeti semmi. Bátorság. Ben szerelmem, gyere vissza hamar. Legyen erős. Maradj mellettem, barátom, nem akarnak elveszíteni most egy lépésnyire a gazdagságtól. Ó, bum! Arra kendek. Mit csinálunk? Mennyi maradt? Csak ennyi. Taxira nem futja. Na jó, akkor busszal megyünk. Spórolunk, és közben megnézzük Monte Carlót. Na, milyen megtalálod, hm? Szép. Ide nézz. Ezek mik? Pénztárcák. Hol szerezted őket? Az autóbuszon. Nem, vissza kell adni, Zsákó. Bolond vagy. Apám, akit sohasem ismertem, azt mondta, pénzt onnan kell elvenni, ahol van. Nem lophatod el a szegények pénzét. Dohány nélkül semmire sem megyünk, hercegem. Nagyon jó. Nem akarok egy tolvajjal járkálni. Én tolvaj? Igen. Látod ezt? Üres pénztárcával jön Monte Carlóba. Hihetetlen. Tessék! Monte Carlo, szökőkútja, parkja, kaszinója. És zsebtolvaja. Igen, zsebtolvaj vagyok, de most már taxival mehetünk. Gyere, hercegem! Megkéred az árát? A benzin se olcsó. Legalább közölték. Na, megyünk? Nem vagyok teljesen nyugodt. Meglátod. Ha megtudják, ki vagyok, térdre esnek. Figyelj, Ben! Ha bármi probléma van, itt vagyok. Készen vagy? Igen, mindjárt, egy pillanat. Van még idő meginni egy kávét? Persze, csak fél óra múlva kezdődik a konferencia. Jössz, Antoine? Nem, még dolgom van, majd utánatok megyek. Oké. A belépője? Elfelejtettem. Sajnálom, anélkül nem mehet be. Jó, de távozzon! Elnézést. Na hát igazán vigyázhatna. Bocsásson meg, nagyon sajnálom, kisasszony. Minden rendben? Még egyszer bocsánat. Elnézést. Ha megtudják, ki vagyok, térdre esnek. Légy szíves, most nem mondj semmit. A fejedet. A fejedet használt, barátom. Igen, hogyne. Lászál asszony megérkezett. Jó napot, asszonyom! Jó napot, áll. Itt a résztvevők listája. Az újságírók már bent ülnek a teremben. Le Grand úr és Duvivier asszony készen állnak a sajtókonferenciára. Antoine! Csípked magad, várnak odafönt. Jó, mindjárt megyek. Jó napot, Le Grand úr. Jó napot, Magda. Jó napot, asszonyom. Jó napot. Az öltözéke kissé kihívó egy sajtókonferenciára. Ne aggódjon, asszonyom, egy bizonyos újságíró fajtára nagy hatással van. Készen vagyunk? Igen, az újságírók a konferenciateremben várnak, egy magántelevízió van és 2 állami, és az újságírók nagyon jól viszonyulnak hozzánk.
Nagyszerű. Magánjellegű kérdésekre nem óhajtok válaszolni. Emiatt ne nyugtalankodjon, én vezetem a vitát. Nem találom a listát, amin az előre megbeszélt kérdések vannak. Az íróasztalán hagytam. Jöjjön, keressük meg. A teremben találkozunk, kedvesem. Mi az ördögöt csinálsz? Mennünk kell! Ne törődj semmivel, ezt vedd fel. Ez nem lehet. A francba, de nehéz. Gyere már. Krisztinnek igaza van. Túl szexis. Tudtam, hogy neked tetszeni fog. Most ne, az egész sajtó minket vár. Hadd várjanak. Rendben van. De ne felejtsd el, ha egyedül akarsz birtokolni, az nagyon sokba kerül. Nagyon sokba. Sajtó. Ja, rendben. Hölgyeim és uraim, jó napot mindenkinek! Duvivier asszony és Legrand úr azért van itt, hogy válaszoljon a kérdéseikre. Csak arra kérem önöket, hogy legyenek rövidek. Legrand úr, mi az igazság abból a néhány napja felröppent hírből, hogy a társasága összeolvadni készül a Public Arabikkal? Semmi. A Duvivier Legrand társaság nem érdekelt az olajiparban. Legrand asszony egyetért a férjével? Legrand úr mindig konzultál velem, mielőtt döntést hoz. Zsakó. Legrand úr, azt szeretném kérdezni... Duvivier asszony! Egy pillanat, uram, várjon a sorára, kérem. Duvivier asszony, én azt szeretném... Bátorság. Maga a leglényegre törőbb újságíró, akit valaha is láttam. Igen, persze, szóval... Duvivier asszony, azt szeretném tudni, hogy kapott-e hírt a fiáról, aki a sivatagban tűnt el, miután a helikopter szabotás következtében lezuhant. Elnézést, nem értem. Nem volt szabotás. Ne haragudjon, uram, személyes jellegű kérdésekre nem válaszolunk. Asszonyom, a fiáról van szó, Renéről. Azért jöttem, hogy elmondjam, életben van. Miket beszélsz? Beszélnem kell önnek. Asszonyom, engedjenek el! Asszonyom, életben van! Nem van meg! Vigyék ki a teremből, kérem! Engedjenek el! Magáé! Engedjenek el! Kérem, uraim, a sajtókonferenciának A sajtókonferencián egy férfi, akinek a személyazonossága még nem ismert, azt állította, hogy Duvivier asszony fia túlélte az 1962-es helikopterkatasztrófát, amelynek során egy szabotázsakció következtében életét. Elég ebből, drágám. Ne gyötörd magad. Igen? Az ügyvéded, Daniel. Igen? Rendben van. Viszlát. Megtudta, ki volt? Ide jön Magdával. Nem sokára megtudjuk. Sikerült kereket oldania, de a cinkosát elfogták. Egy kis stílű bűnöző, tucatszor volt büntetve csalásért és lopásért. Jó néhány éve körözés alatt áll. Egy barátom közreműködésével sikerült belenéznem a kihallgatási jegyzőkönyvbe. Úgy tűnik, hogy a fiatalember, aki a galibát okozta, egy arab országból jött, és azt mondja, most jól figyeljenek, hogy egy emír fia. Hamis útlevéllel érkezett Franciaországba. Igen, de a tekintete, a hangszíne olyan őszintének tűnt. A rendőrség szerint beteges hazudozó. De miért vállalna ilyen kockázatot? Mit akar elérni vele? Annyira nyilvánvaló, drágám. Pénzt. Ezek szélhámosok, akik az érzelmeidre akarnak hatni, és te még mindig hiszel a csodában. Semmi értelme nem lenne. Egy pillanat alatt kiderülne az igazság. Hát persze, de azt gondolja, hogy azért hát, ha sikerül megcsipnie valamit. Csak kapnám a kezem közé a gazembert.
René emléke még mindig a szívemben él. Megértem a fájdalmad. Ami az enyém is. Te a férjed és a fiad vesztetted el, én a legjobb barátom. Marcel olyan volt, mintha a testvérem lett volna. De most már meg kell vigasztalódnod. És felejtened. Egy sajtónyilatkozatot kell közzétennünk. Túlságosan nagy feltűnést keltett, nem tehetünk úgy, mintha semmi nem történt volna. Ez a maga feladata. Rendkívül jól tudja leplezni az igazságot és keverni a kártyát. Ezért alkalmazzuk. Egy mozdulat és meghalsz. Kezeket tarkóra és szét a lábat. Nézd meg, van-e nála fegyver. Igyekezz! Megállni! Megállni! Uramisten! Mi történt? Nem tudom. Legrand úr! Legrand úr! Igen? Egy ember bejött a parkba. Hol van? Az üvegház felé menekült, követjük! Már is megyek. Mit akarsz ezzel? Ne aggódj, drágám. Daniel, maradj itt a hölgyekkel. Semmi baj, ne ijedj meg. Most nem lógsz meg! Legrand úr! Legrand úr! Megtaláltuk! Már megint? Mit akarsz tőlünk? Beszélni akarok Duvivier asszonnyal. Nem. Hívom a rendőrséget. És börtönbe jutsz. Nem érdekel. De beszélni akarok vele. Mit mondanál neki? Ki akarod használni a naívságát? Zsarolni akarod? A pénz nem érdekel. Te vagy Legrand, igaz? A férje barátja voltál. Nem akarod tudni, mitől zuhant le a gép? Dehogy nem. Nagyon érdekelne. Ha tudsz valamit, mondd el, tessék. Nem. Csak vele beszélek. Te nem beszélsz senkivel. Miért? Félsz az igazságtól? Jól nyisd ki a füled. Adok egy lehetőséget. Menj innen. Tűnj el az életünkből. És elfelejtjük a dolgot. François! François, várj! Szeretném tudni, mit akar mondani. Menjünk be. Tessék. Foglaljon helyet.
Most már nyugodtan beszélhet. Mondja el ki maga, és mit akar tőlem? A nevem Bentafud Inani, és Belem hercege vagyok. Mit mondtam? Őrült. Ne szakítsd félbe, François. Belem hercege? Igen. Egy kis emírség a sivatag közepén. Egy herceg maga szerint besurran mások házába, mint egy tolva, és üvöltve beront a sajtókonferenciára, mint egy megszállott? Ez nem tartozik magára. Hallgasson, ha maradni akar. Elnézést kérek, de máshogy nem tudtam a közelébe jutni. Nagyon hosszú utat tettem meg, hogy láthassam. Hogy elmondjam, a fia életben van. Tisztában van vele, hogy mit mond? 25 éve, hogy az a gyerek eltűnt a sivatagban az apjával együtt, és 25 éve, hogy gátlástalan gazemberek hasznot akarnak húzni ebből a tragédiából. Igen, értem. 25 évvel ezelőtt egy helikopter lezuhant a sivatagban. Minden utasa meghalt, kivéve egy kisfiút, akit annak a földnek az ura talált meg. Fogta a gyermeket, és Allah ajándékaként hazavitte a feleségének, aki fiaként nevelte fel. És magának mi köze ehhez? Múltak az évek, a kisfiúból férfi lett. Egy napon véletlenül megtudta az igazságot. És attól kezdve csak egyetlen célja van, hogy kiderítse, mi történt valójában azon a napon. Maga az a kisfiú? Ez olyan, mint egy szép mese. Nem mese, asszonyom. Ez az igazság. Elég, Krisztin. Ne hallgass tovább. A férjed és a fiad meghalt a balesetben. Csak a hiszékenységedet akarja kihasználni. Nem tudom, mitől vagy ilyen biztos benne. Az eszemmel gondolkodom, nem a szívemmel. Miért nem veszed észre, hogy ez a szélhámos, mint az összes többi, kizárólag a pénzre utazik? Nem szenvedtél még eleget? Hallgasson ide. Adjon csak egy bizonyítékot arra, hogy igazat mond. A kisfiúnak egy láncocska volt a nyakában. Egy aranymedál függött rajta. Ez már nevetséges. Valami bele volt vésve a medálba. Igen. Egy sas, amint egy kígyót tart a karmai közt. Miket beszél? A sas és a kígyó a Duvivier család címerállata. Ezt bárki tudhatja. Látod? Nem volt nehéz kideríteni. Jól megtanulta a leckét. A címert tehát ismeri. Talán a láncocska is megvan a medállal. Persze. Igen. A medál. Elvesztettem. Micsoda fordulat. Jól játszottad a szerepet, fiú, de elég a hazudozásból. Nem hazudtam. Biztos a verekedés közben szakadt le. Engedje, hogy megkeressem. Vigyék innen ezt a szélhámost. Várjanak! Hát, ha igazat mond. Majd a rendőrség fény derít erre az ügyre. Daniel? Sajnos, Krisztin, Françoisnak igaza van. Vigyék el, és hívják a rendőrséget. Gyerünk! Indulás! Na, gyerünk! Krisztin! Fogja! Ne, csak nyugodj! Utána megvágtam! Vége a játéknak, fiú. Meg akarsz ölni? Magánterületre léptél, hogy megzsarolj. Megtámadtad az őröket. Jogosan használom a fegyvert. Tegyék fel az asztalra. Ide!
Mi az? Megőrültek? François, mit csináltál? Úristen. Meg is ölhetted volna. Istenem, megsebesült. Nem súlyos. Csak súrolta a golyó. Azonnal hívjanak orvost. Te lőttél? Rám vetette magát. De fegyvertelen volt. Nem akart ártani nekünk. Nem volt jogod rálőni, még akkor se, ha tolvaj. Jogom van megvédeni magam. És téged is. Ez alkalommal tévedtél, François. Ide nézz. Nem tudom elhinni. Lehetetlen. Ez valóban csoda lenne. Csodák nem léteznek, Magda. Nem elég ez a hazudozó. Te is kezded. Aggodalomra semmi ok. A golyó csak felületes bőrsérülést okozott. Adtam neki egy nyugtatót, most pihenésre van szüksége. Hamar rendbe jön. Köszönöm, doktor. Nincs mit. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Szerintem egy vérvizsgálat bebizonyíthatja, hogy hazudik-e. Ha nem Krisztin fia, nem fog beleegyezni. De A törvény szerint nem kötelezhető. Krisztin beleegyezne? a tudta nélkül is megcsinálhatjuk. A DNS vizsgálathoz egyetlen csepp vér is elég. Bocsáss meg, Miért? hogy nem jöttem rá azonnal. Megtaláltuk. A tiéd. Köszönöm. Az egyetlen, ami apához kötött, és amiről felismerhettél. Istenem, nem tudod, mennyit sírtam és imádkoztam, hogy eljöjjön ez a nap. Mindannyiunk életében van egy jel, amit csak Allah ismer, de a szereteted legyőzött minden akadályt, és ide vezetett hozzá. Tényleg a fiam vagy? Igen. Kicsi fiam. Elérkezett a cselekvés ideje. Most meglátjuk, mire vagy képes. Köszönöm, Istenem. Amina! Ben! Amina! Amina! Amina!